Milyen volt ez a meccs belülről, kívülről? Nekem viszonylag egy oldalúnak tűnt. Hát igazából nem öntünk, hogy szeretünk volna, és megtapasztaltuk a különbséget a Molligő és az ebben szint között. Beszélgettünk erről az első harmad szünetben, ugye 4-1 volt az állás, és elmondta a szétőrmester, hogy ez a két bajnokság között a különbség, ez nem kis lépés, ez igenis nagyon nagy lépés, és sokkal erősebbnek, gyorsabbnak és ügyesebbnek kell lennünk ahhoz, hogy felvegyék a versenyt velük. Na most, hogyha ezt mondod, akkor tegyük azt hozzá, hogy a divízió 1-hez mindenképpen az Ebel van közelebb, és talán az Ebeltől is távolabb van egy picit a világbajnokság, tehát az A csoport, akkor van mit még fejlődni? Hát így van, ugye arról van itt szó, hogy tényleg, ha eddig azt gondoltuk, hogy keményen dolgoztunk, akkor át kell ezt sajnos gondolni, mert ugye most is láttuk, és tényleg nekem is igazából elég egyoldalú volt a mérkőzés, úgyhogy abszolút csak edzeni, kőkeményen, semmi más nem szabad, hogy az eszünkbe jusson. Picit egyoldalúnak tűnt nekem ez a mérkőzés jégen, hogy nézett ez ki? Nekünk is egyoldalúnak tűnt, úgyhogy megaláztak minket, ezt mondhatjuk nyugodtan. Kisítőek voltunk, gyáván mentünk ki. Nincs mit szépíteni. Egy nagy rakás, az voltunk. Mi az, ami leginkább szembetűnő volt fizikálisan, fejben, vagy miben maradtatok el az Alba Volántól, tehát hogy egy picit ezt kellene boncolgatni? Gyakorlatilag mindenben. De legfőképpen a helyezkedésben és a korong nélküli játékban nagyon jól játszanak. A sarokban mindig van egy emberük lövő pozícióba. Hátvédek forgatnak, lemozognak, úgyhogy szerintem legfőképpen ebbe, de még egyszer mondom, hogy mindenbe fölülmúltak minket, úgyhogy semmilyen szinten nem voltunk partnerek. Hogyha az áprilisi feladatokat nézzük, akkor milyen tanulságokat lehet ebből levonni? Gondolok itt rátok is idősebb játékosokra, és természetesen elsősorban a fiatalokra. Hát, nem tudom, többet kell dolgozni, de azért, tehát nem egy nagy varázslat, ami itt történt. Tehát az Alba van 3 éve dolgozik keményen, hogy ilyen szinten játszan, és van bennük 3 év kemény munka. Úgyhogy úgy érzem, hogy akik itt vannak, azért az emlében mindenki hokizott már jó bajnokságokban, és hokizott már mindenki jó ellenfelek ellen, és bizonyított már eleget, úgyhogy föl kell venni ezt a ritmust, és majd az edzőtábor erre fog szolgálni. Úgyhogy föl kell venni a ritmust, és dolgozni kell. Úgyhogy, de még egyszer mondom, ma nem voltunk ellenfelek, de összességében szerintem erre többre vagyunk képesek, és egyszer mondom, hogy arra fog szolgálni majd az a pár hetes, vagy akár hónapos felkészülés, hogy mindenki erre a szintre följöjjön, mint amilyen szinten ők vannak most, és biztos vagyok benne, hogy akik utazni fognak, azok azon a szinten lesznek. Tehát még egyszer mondom, nagyon jók voltak, de a nagy varázslat nem történt.